estét kívánok mindenkinek! Béres Andrea vagyok, a Csobi Egyesületet szeretném bemutatni, illetve amivel készültem, az nem csak így a tevékenységeink felsorolása lenne, sőt inkább abból lenne kevesebb, hanem egy átfogó képet szeretnénk mutatni önöknek arról, hogy hogyan néz ki a környezetvédelem bármely településen, mit tudunk tenni azért, hogy az összefogás jól működjön, hiszen itt elhangzott az előbb a jegyzőasszonytól, hogy a civil szervezetek és az önkormányzat összefogása kívánatos lenne, aminek az első lépése az a nagyon örömteli lehetőség, hogy mi itt most bemutatkozhatunk, illetve megszólalhatunk. Hát mi egyévesek vagyunk igazából, de a tagjaink sokkal korábban kezdték már a közösségi civil munkát, és különféle területekről jöttünk össze. Úgyhogy a tagjainkról majd a később fogok még beszélni. Belevágnék akkor a mondani valómba. Itt nem vagyok úrva. Itt jó, ha itt vagyok. Föl fogom olvasni, amit összeírtam, mert nem szeretném túllépni az időkeretünket, úgyhogy ilyen egyszerű leszek. A környezetvédelemmel kapcsolatos helyi szabályok a magasabb, Magyarországon érvényben lévő jogszabályokra épülnek, és ezek a jogszabályok uniós direktívákat követnek. A papírforma így valósul meg elvben. Persze a gyakorlatban nem teljesen, de talán a jövőben ez változhat. Várakozással tekintünk a változás felé, reméljük az új kormányban a szakminisztérium össze tudja fogni ezt a sok-sok területet, melyeket a környezetvédelem magába foglal. Újra gondolt jogszabályok mentén a helyi rendeletek megalkotásával egy mindannyiunk számára élhető, fenntartható környezetet, hozzáállást, magatartást fogunk tudni kialakítani. Mert ugye mindenki tisztában van vele, hogy a tét nem más, mint hogy ne éljük fel a jövőnket már ma. Hát ez itt magáért beszél, úgyhogy ha nem haragszom, nem olvasnám föl. Igen. Fokozatosan a rendszeres részvétel által tanuljuk el egymástól a gondolkodásmódot, az apró fogásokat és a szemléletet. Hogyan közelítsünk a minket körülvevő környezethez. Ebben nem csak a természeti táj tartozik bele, hanem az épített környezet is. A civil szervezetek által szervezett közösségi programok remek lehetőséget biztosítanak arra, hogy ez a szemléletváltás bekövetkezzen. Ezen a fotón a 7 vezérparti közös kertészkedésünket lehet látni. A programot nem a Csobi indította el, csak felkarolta, és a tavalyi évben már 2 alkalommal, az idén meg már egyszer megrendeztük, és 10-15-20 fő átlag mindig szokott lenni, és Gábor pedig elkísér bennünket, mint szakember a kertészkedésben. Köszönjük szépen! Tehát ugye egymástól tanulunk. Na most különféle társadalmi szerepekben veszünk részt a környezetvédelemben. Ezt 3 nagy csoportra bontottam, az önkormányzat részvétele, a civilek feladatai, és majd a következő diára maradt a lakossági részvétel. Ez csak nyilván mindenki tudja, ez csak, hogy egy kicsit közösen gondoljunk most erre a mai napon. És fokozatosan a rendszeres részvétel által tanuljuk el egymástól a gondolkodásmódot, az apró fogásokat és a szemléletet. Mindannyiunk feladata, hogy betöltött társadalmi szerepünknek megfelelően ismerjük meg ezeket a jogszabályokat, kiváltképp a helyi rendeletek tartalmát, és itt szeretném mondani, hogy készültünk egy gyűjtéssel, hogy milyen helyi rendeleteink vannak környezetvédelmi témában, és hogyha elfogadnák tőlünk, akkor kiosztanánk belőle egy példányt. Megteszed, Rita? Köszi! Tehát ismerjük meg ezeket a jogszabályokat, kiváltképp a helyi rendeletek tartalmát, alkalmazzuk, tartsuk, illetve tartassuk be ezeket.
és engedjük meg magunknak, hogy a szemléletváltás bekövetkezhessen bennünk. Az önkormányzat, mint jogalkotó és mint hatóság vesz részt, a lakosság és a civil szervezetek pedig az önkormányzattal együttműködve tudják a legtöbbet tenni a faluért. Most a részvételiség, a Csobi Egyesület, de azt gondolom, hogy minden civil szervezet veszőparipája. Jöjjenek a lakosok, legyenek velünk, legyünk együtt, csináljunk közösen valamit. Nagyon szeretnénk csak ezzel foglalkozni. Összekötni önöket, a lakosokat az önkormányzattal, hidat képezni és egy irányba haladni. A résztvevőké a közös öröm, az együtt töltött minőségi idő és a látható eredmény. Ez egy patakparti szemétszedés. Az idén tavasszal rendeztük meg, illetve ezt igazából a Csobinka Környezetvédelme szervezte, mi csak mentünk így részt venni. Mit mondasz? Mondom, a JKF akciócsoport. Igen, JKF akciócsoport, vagyis Japán Keserűfű akciócsoport. Na akkor így helyes, bocsánat. Bennem ez egy kicsit így összemosódott. Jó. Na most következik a következő rész. Mi történik akkor, hogyha a résztvevők nem tudnak összefogni, illetve nem tud megvalósulni, ugye a három résztvevővel mi úgy gondoljuk, hogy az önkormányzatnak a szerepe nagyon nagy vezető szerep. És hogyha nem vezetnek bennünket, akkor a civilek is furcsán fognak működni, meg a lakosság is. Úgyhogy ha az együttműködés a civilek és az önkormányzatok és a lakosság között nem optimális, akkor ez a két legfőbb pont, amit most az idő hiányában szerettünk volna kiemelni, hogy zavarodottság lép fel a civil szférában, nem tudják, hogy mikor, mit, hogyan csináljanak. És ennek egyenes következménye, hogy a civil szervezetek érdemi tevékenység helyett állandó ellenállást fejtenek ki. Na most itt szeretném elmondani, hogy a Csobi Egyesület nyilván egy megosztó társaság, mert mi felvállaltuk azt a szerepet, hogy opponáljunk, hogyha valami nem úgy történik, ahogy az a környezetvédelem szempontjából, a rend szempontjából szerintünk optimális lenne. Ezért közöttünk állandóan vita van, de mármint, hogy ugye az önkormányzat is közöttünk, de reméljük, hogy a jövőben sikerül leülni, megbeszélni ezeket a kérdéseket és tovább lépni ebből egy közös munka felé. Ez azért nagy gond, mert végül is a természet fogja a kárát látni, és hát szegény Csobi ott alul nyomorog, mert most jelenleg így érezzük magunkat egyébként ebben a helyzetben. Ezt elnézést kérek, ezt muszáj volt elmondanom. Nem csak tőlünk megszokott kritikával készültünk mára, hanem felvázoltuk azt is, hogy mire lenne szükség. Tehát ugye most az önkormányzati szintről nézem, most azt hagyjuk, hogy mit kellene a kormánynak csinálni, meg a nem tudom kinek, tehát a magasabb szinteket most figyelmen kívül hagyjuk. Ha csak itt a helyi vonatkozásokat nézzük, akkor a önkormányzattól mondanám, akkor ugye, hogy átlátható környezetvédelmi koncepció az önkormányzat részéről. Ha lesz rá lehetőség, de most is felteszem azt a kérdést, hogy mi a helyzet a környezetvédelmi programmal, amit 2023-ban indítottunk, ugye a polgármester úr indított ajánlattételi felhívást a környezetvédelmi program elkészítésére, első lépésként egy szakembergárda megkeresésére. Most ugye 2026 van, és hát nagyon szeretnénk tudni, hogy ezzel mi történt, hol tartunk ebben. Valódi szabálykövető magatartás, hát ezt is kétfelé lehet bontani. Egyrészt ugye a lakosságnak be kell tartani a szabályokat, amennyire csak lehetséges, törekedni kell erre, és ez szerintünk ugyanígy vonatkozik az önkormányzatra is, hogy a saját szabályait tartsa be.
Hát, hogy a rendeleteink ugye erről szólnak. Helyi jogszabályi háttér. Ezeken a kis papírokon, amit kiosztottunk, itt ez 3 oldalra sikerült, mert hogy a környezetvédelem az egy olyan komplex terület, amit nagyon sok rendelettel kell szabályozni, mert sok mindenről szólnak. Hát ugye nem csak a hulladékgazdálkodásról, hanem a helyi építési szabályzat is ide tartozik, csak hogy egyet említsek ezek közül. Igen. És akkor a konkrét javaslataink, ugye, hogy civil szervezetek bevonása, hát ugye nincsen nekünk környezetvédelmi bizottságunk, vagy nincsen tanácskozási joga egyetlen civil szervezetnek sem, és most persze mondjuk a környezetvédelmiről beszéljünk, nincsen tanácskozási joga, és felteszem, hogy nincsen kidolgozva a jogszabályi háttere sem annak mondjuk az SMS-ben, hogy ezt meg lehessen hamar csinálni. Ez tök jó lenne, hogyha változna, hogy ennek utána néznénk, hogyha szabadna kérni, hogy hogyan lehetne ezt megoldani, mert a mi részünkről igény lenne rá. Köszönöm. És akkor kétirányú kommunikáció fenntartása nagyon fontos lenne, ez sem működik igazán jól szerintünk, és akkor lehetnénk valódi partnerei egy felelősen működő önkormányzatnak. Itt az alapcsapat, bemutatom önöknek a Csobi Egyesület alapítóit, nem mindannyian vagyunk a fotón, ezen kívül még legalább 15 fő rendszeresen segítő külsős aktivista van, akit mindig tudunk hívni, hogyha szükségünk van segítségre. És akkor most mutatom, kimaradt egy diám, és szeretném még megjegyezni, hogy nagyon fontos a partnerségi viszony a környékbeli vagy távolabban lévő civil szervezetekkel is. Nem tudom, hova tudtam ezt a diát, de felsoroltam, hogy most fejből fogom mondani, hogy támogató partnerünk a CKA, a TASZ, az EMLA, illetve a helyi civil szervezetekkel is kapcsolatot ápolunk, ha kérik, akkor befogadunk programokat, mert ugye egy bejegyzett szervezetnek az a lényege, hogy másképp tud fellépni a közigazgatási gépezetben is, mint egy informális szervezet, és igazából ez is volt az oka annak, hogy a Csobi Egyesületet megalapítottuk konkrétan a bányaügy miatt, hogy mi is be tudjunk lépni ügyfélként, és ne kelljen a Dunakékét nyaggatni ezzel, akiknek itt is köszöntet szeretnék mondani azért a rengeteg önzetlen segítségért, amivel minket támogattak annak idején 24 őszén, amikor a Dolomit bányának az újranyitási ügye elindult. Most pedig, hát addig gyönyörködtek ebben a szép, ez az éves munkánkat. Nem fogom most elmondani, hogy és akkor hol szeregettük a szemetet és miket csináltunk. A profilunkba beletartoznak környezetvédelmi típusú rendezvények is, nosztalgiaestek és egyéb találkozók, tehát szívesen látjuk önöket, jöjjenek, keressék a honlapunkon, csobiegyesület.hu, Facebook oldalunkon, és hát fel lehet iratkozni a hírlevelünkre is, hogyha például érdekli önöket, hogy mi van azon a 3 oldalnyi papíron, milyen rendeleteket gyűjtöttünk ki, akkor tudunk ebben segíteni, egy kattintással hozzá lehet jutni, csak fel kell iratkozni a Csobi hírlevélre. És hát a végső dia, és be is fejezem, és köszönöm a türelmüket és a figyelmüket. Veled az élhető jelenért. Azt hiszem, ez mindent elmond. Köszönöm szépen!